Na, hello mindenkinek! Ebben a mai videóban meg fogjuk építeni az úszodát, amit kértetek. Jaj. Először is szerintem kezdjük ilyen kis fehér blokkal. Kiszedem a blokkot. Hát ilyen kvarc. Meg ilyesmi. És akkor mit tudom én, legyen ilyen, picit túlhúztam. Még egy kicsike úszoda lesz. Na, akkor ez ilyen egyszemélyes kis miniatűr úszoda lesz. Kb. Így. Nem egyel arrébb. Na, majd jelentkezek, mikor jobban haladok. Na, jobban állok. Jaj. Igazából szerintem valami ilyesmi fajta úszodát szeretnék. Inkább nem ilyesmit, hanem erre majd így csökkenjen a tető. Jaj. Gyorsan. Na. Szerintem jó lesz. Kis úszoda. Talán itt a tetejénél még ott hagyok egy ilyen kis üvegnyi részt. Legyen üveg. Akkor itt alul megcsinálom ilyen üvegre. Itt lesz a bejárata. Eléggé akadozok. Na, és akkor szerintem nekem már ilyen normális lesz a tetőm. Na, majd jelentkezek. Na, így állok. Arra gondoltam, hogy a világítást ezzel fogom megoldani, és az egész terepet így lefedem szőnyeggel, és akkor majd ez nem fog látszódni, de attól megvilágítani fog. És
akkor még ezt a kicsike részt így lebányászom. Ups. És így most a padlót leásom. Jaj. De valamikor így megakad a játékom. Valamiért. Vas. Mondjuk most már nem kell, meg kreatívba vagyok. Na. Na, így állok. Igazából már majdnem, hogy kész lettem. Hops, de raktam fel valahogy véletlen darabot. És igazából szerintem itt az ajtónak az elejét azt megcsinálom ilyen tölgyfával. Szerintem az ajtó meg az ilyen vas ajtó lesz. És akkor majd rakok rá ilyen nyomólapot. Hol van a nyomólap? Nem, azt hiszem itt van valahol. Igen. És ilyen fát rakok most, hogy itt így alig, hogy látszódjon. És itt meg akkor lepakolom szőnyeggel. Szőnyeg az itt van, jaj. Itt nem. Ja. Hát szerintem így ilyen szürkés. Meg így. Barnás esetleg. Jaj, ezt innen elveszem. Hát ezzel ide, ezt meg ide. Jó. És akkor szerintem itt a bejáratnál itt legyen ilyen. Jaj. Itt igazából. De szuper, hogy nekem ezeket ki kell még ütnöm. Itt szerintem igazából itt megcsinálom ezt így 2 sorig, utána megy a szürkéből 2 sor. Balon. Ezt utattam ki helyette. És akkor szerintem újra így feketéből. Így, akkor lepakolok a feketéből, utána barnából. És akkor utána meg a szürkéből egy sort, az a baj. És akkor, mit tudom én, ide mennek ilyen kis napozó ágyok, mondjuk nincs is nap, de mindegy. Úgy kellenek hozzá féllapok. Nem találom a féllapot. Ja.
Jó. Meg még kell hozzá ilyesmi. És akkor 2 ilyen igazából, 1 ilyen. 2 ilyen, 1 ilyen. 2 ilyen, 1 ilyen. Ups. És akkor még meg kell töltenem vízzel. Hol van a vizet? Nem, itt van, az itt van. Itt van a víz. Ezt gyorsban megtöltögetem. Jó. És akkor szerintem az is lehet, hogy csak 2 blokkos vizet fogok csinálni. Jaj, sarokba itt víz ilyen? Na mindegy. Akkor így körbeveszem itt is vízzel. Na. Jaj. Na mindegy. Még kimenni ilyen akármit rakok le. Nem igaz, már megint nem találom azt a lapot. Na, de már csak megtalálhatnám. Szerintem tök jó lett. Na és ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!